Sziasztok, szép napot! Lehet mondani, ebben a videóban a HKD Battery felajánlásával érkezett hozzám 4 darab EVE MB31-es cella. Ezeket a cellákat fogom tesztelni a Redo-Dio inverteremmel, és ugyebár rákötöm a boilert, és meglátjuk, hogy mennyi jön ki belőle. Szerintem egész jó. A teszt során bekötöttem egy ilyen kulométert, ugyebár föltöltöttem egy videót, hogy nem pontos maga az eszköz. Ezt egy nappal ezelőtt felraktam. Látni fogjátok, hogy ő mit mutat. Igazság, itt nem szabadna DC oldalon veszteségnek lennie, mint AC oldalon. AC oldalon elfogadható az, hogy egy 4 kW-os akupak nem tud 4 kW-ot, mert ugyebár az átalakítás folyamán veszteség van. De nézzétek akkor meg, hogy mennyi lett pontosan. A kulométernek a timelapse-ét berakom a legvégére a videóra, szóval ott látjátok a feszültségesést a cellán. Ja, egy kis reklám is, ugyebár ha HKD Battery-től vásárolsz, kuponkód is van, ugye a csatornának a neve, azt kiírom ide, fölém, hogy mi a kuponkód. Ezt ha beírjátok, akkor 5 vagy 6% kedvezményt tudtok kapni, és a leírásban is benne lesz a kuponkód, és az elérés, hogy honnan tudtok rendelni európai raktárból a HKD Battery-től. Lehet mondani, nagyon jó celláik vannak, én meg vagyok velük elégedve. Van náluk eléggé sok minden, CB31, LF105-ösök, MB31, sőt MB56-ot is forgalmaznak, csak azt elő kell rendelni. Szóval, hogyha érdekel lítium-vasfoszfát cella, akkor nézd be az oldalukra. Na, akkor nézzük, hogy mennyit tud az EVE MB31-es cella. Ugye nincs rajta BMS, felügyelet alatt tesztelem. Felügyelet alatt töltöttem, ilyet ne csinálj otthon, hogy BMS nélkül használod a lítium-vasfoszfátot, bár kémiából kiindulva ő neki nem lehet baja, de ki tudja, az ördög nem alszik, szóval ilyet sose csinálj. A cellák maga ugye a HKD Battery-től érkezett, mint elmondtam, ők ajánlották fel nekem, szóval őket nem vásároltam, hanem kaptam, mint termék, hogy mutassam be, hogy milyen cellákat árulnak. Ugye vettem ezt a mérőt, ezzel fogom mérni a DC oldalon, és akkor AC oldalon is megnézzük, hogy mennyi jött ki belőle, plusz a DC oldal, és csinálok a time-lapse-et, hogy pontosan mikor, mennyire szakad be az akkumulátor, szóval megbírjátok nézni. Sajnos az én telefonom nem tudja valamiért ezt a funkciót, ezért egy másik telefont használok erre a célra. Szóval nézzük meg, egy 1200 wattos boiler mennyit fogyaszt ténylegesen, és hogy mennyi jön ki a cellákból, így 12 volton. Ugye a teszt az ezzel a 2000 wattos inverterrel fog történni, amit a Redo-Dio-tól vásároltam. Nagyon jó kis inverter van róla, fönt videó, megnézhetitek. Tiszta színuszos, szerintem ezt is be fogom mutatni, csak még nem jutottam át a szomszédba, hogy megnézzük, megmutassam. Egyszer már néztük, csak akkor nem volt nálam a telefon. Na, akkor elindítom a tesztet, ezt nullázom, ezt a mérőt, szóval AC oldal, DC oldalt is tudunk majd nézni, hogy pontosan mennyi volt. Az inverter önfogyasztása az hát talán 25 watt, szóval nem olyan sok, vagy 20 watt környéke. Na, akkor elindítom a time-lapse-et, és akkor nézzük, hogy mennyi jön ki belőle. Na, itt lehet látni, még sokat is mondtam, 6 watt az önfogyasztása az inverternek, mert be van kapcsolva, és 6 watt, ami tényleg nagyon jó. Na, fel is bugott az inverter, fújja eléggé szépen, és akkor itt van, hogy 1040 wattot fogyaszt ez az 1200 wattos fűtőszál,
az 78 amper. És akkor itt a time-lapse, ami felvételen van. És 13,2 voltra szakad vissza ekkora terheléssel. Szóval lehet mondani, a 100 amperes söntünk jól fogja bírni, mert akkora van rajta. Így, na, bejelentkezek később. Eltelt fél óra, és fél kilowattórát elhasználtunk már az akkumulátorból. Ide tettem egy ilyen tartót, hogy ez a timelapse normálisan lássa a mérőt, tudja rögzíteni. Akkor nézzünk egy cellafeszültségeket, hogy mennyin állnak most a cellák, így terhelésre. Na, ezt nem tudom, hogy kivitelezzem, jó nehéz lesz. Mint látjátok, 322 az első cella. Itt a másik cella, 322, és akkor nézzük az utolsót. Ott van rajta, 322. Szóval el lehet mondani, hogy egész jól egybe vannak, egész jól merül egyben a cellapak. Így minden cella 322 volt feszültségen van, szóval nem rossz. Na, később bejelentkezek még, és akkor ránézünk. Hát nagyon a vége fele járunk, most már, ha látjátok, 3598 wattóra, és mérjünk cellákat, akkor hogy állnak a cellák. Már el is kezdett sípolni az inverter, 279, 279, akkor oda teszem a következőre, ő 278, ő meg 275 az utolsó. Na most jó kérdés, hogy a többi az mennyire ment. Aha, ők is eléggé beszakadtak 275-ig, szóval lehet mondani, nagyon egyben járnak a cellák, ha látjátok. Igen. Valami nem jó itt ezzel a mérővel, mert az AC oldali már jóval többet mutat. Szóval nem tudom, hogy szerintem nem annyira hiteles, vagy hogy ezt lehet-e hitelesíteni, majd megnézem. Az inverter le is állt, az inverter, mutatom, ezt innen kihúzom, úgy sincs bedugva. Ezt mutatja, 11,2 volt, itt is 11,2 voltot mutat. Ha látjátok, 3621 wattóra, azaz 3,6 kWh jött ki DC oldalról, ami lehetetlen, mert mutatom, hogy az AC oldali mérőnk az 3690-et mutat. Szóval itt valami nagyon nem klaffol, lehet mondani ezzel a mérővel. Ez a mérő általában jól mutatja, nem nagyon volt rá még panaszom, többet hasonlítottam már össze, szóval jól mutatta. Hát végül is 3,7 kW, ami ténylegesen felhasználásra került. Na most, mint látjátok, 4 órát ment ugye a mérés, hát 3 óra 28 perc, az hát önfogyasztásban nem olyan sok, az ilyen 20 watt környéke. Szóval, hát igen, 3,7 kWh van ezekben a pakokban. Hát remélhetőleg jól töltöttem föl, és az a probléma. Bár lehet mondani, ugye veszteségek vannak AC oldalon,
mármint hogy DC-ből AC oldalra alakítunk át, azért nem 100%-os hatékonysággal alakítja át egy inverter, semmilyen inverter, veszteség mindig van. Szóval lehet mondani, fogjuk rá, hogy tudja a 4 kWh-t, ami nem rossz. Ugyanúgy ő is épp hogy tudja a névlegeset, pedig Eve LF 105-ös cellák. A kettőt még nem néztem, de hát lassan le fogom őt is tesztelni, csak jöjjön be egy naposabb idő. Na, szóval, mielőtt tovább megyek, ugye ez a szám nem valós. Mint kiderült, bekapcsolom az invertert és megmutatom, hogy mi a probléma. Szóval ezért nem jók ezek. Itt vagy a sönttel van a baj, vagy a műszer nem jól van kalibrálva. Megmutatom. Így, mint látjátok, 87 amper. Itt egyből 108 ampert veszünk ki belőle. 109, 1100, itt a mérő meg 990-et mutat. Szóval jóval kevesebbet mutat, mint amennyi ténylegesen valójában. Szóval ne nagyon vegyetek ilyet. Majd megnézem egy másik sönttel, hogy hogy működik. És itt látjátok, hogy 1084 a tényleges watt, felvett wattszám. Na, szólva, kétszer is leteszteltem az Eve MV31-es cellákat. Itt látjátok, és másodjára 3,6 kWh, hát majdnem 3,7 kWh jött ki belőle egy 1200-as fűtőszállal rendelkező boilerből. Ennyit bírtunk el használni. Mint láthatjátok, AC oldalon sikerült egyszer kivenni 3,7 kWh-t, másodjára közel ugyanannyi sikerült kivenni. Másodjára szerintem nem töltöttem fel 100%-osan az akkumulátorpakkot. Elmondhatom, hogy nem sokára, ugyebár ehhez a 4-hez rendeltem még 4 darabot és egy JKBMS-t, mivel az LF 105 eladtam, és ebből a pénzből lehet mondani veszek mellé még másik 4 darab MB31-est, és akkor így közel 16 kW tárolási kapacitása lesz a rendszeremnek, plusz ugyebár sikerült a WattCycle töltésvezérlőhöz szereznem paneleket, őket is lassan föl fogom szerelni, csak hát legyen rá időm. Na, köszi, hogyha megnézed a videóimat, lájkolod őket, és feliratkozol a csatornára. Sziasztok!